Egy indián legenda szerint a nagy szellem 33 különös ábrát, törzsi néven Pikitit rejtett el a Földön. Ezek együtt a bolygónk jövőjével kapcsolatos fontos üzenetet hordoznak. Az összes ábrát még senkinek sem sikerült megpillantani. Ám van egy megszállott kutató, aki már nagyon közel jár a nagy szellem üzenetének megfejtéséhez. A gejzírek vagy szökőforrások, ezek nevüket az Izlandon található gejzírről kapták. Ez a szó a kitörni jelentésű igéből származik, természetesen izlandi nyelven. A hatalmas szökőforrás sajnos napjainkban már nem igen működik. De ott van a szomszédságában egy másik, a stokkűr, ami köpülőt jelent, amivel a vajat csinálják, és ez sokkal kiszámíthatóbb. Néhány percenként a vízzel teli kürtő felszíne felpuposodik, majd körülbelül 30 méter magasba föllövel a forró víz. Mennyire lehet közel menni a gejzírekhez? Hát az attól függ, hogy a szél erőse vagy nem, mert hogyha erős szél van, akkor lehet, hogy úgy söpri az emberek felé, akik a közelben állnak a forró vizet, hogy azok megsérülhetnek. Mindig figyelni kell a szélirányt, ez a lényege. Mert hogyha szélcsendes idő van, közelebb lehet menni, ha erős szél fúj és össze-vissza fúj, akkor nagyon veszélyesek. De még veszélyesebbek az úgynevezett iszapfortyogók. Mert ahol gejzír van, általában azon a környéken szoktak lenni ilyen iszapfortyogók, az olyan gödrök, amelyek iszappal vannak, folyékony iszappal vannak kitöltve, és ilyen buborékok jönnek keresztül, és állandóan olyan, mint a nagymama főzni a lekvárt. Tehát fortyog és fröccsen. Az izlandi mondák szerint ott kell lenni egy pikitinek, ahol a legerősebb kitörés van, gejzírkitörés van. Én 7-szer jártam ott, soha nem sikerült megtalálnom. A köpülőnél? Igen, a köpülőnél. Na, ti vállalnátok? Igen, persze. Okos dolog volt fölvenni egy ilyen vízhatlan valamit, mert ugye amikor a gejzír kitör, akkor lehet, hogy a szél pont az emberekre hordja azt. Hát ugye Izlandra megyünk, azt tudjátok, ott vannak a gejzírek, meg is keresem itt a megviszír, ami nélkül mi egy lépésre tudunk tenni, és anélkül el se tudnálak oda titeket juttatni. Na, látjátok a stokkűrt? Nem menjetek nagyon közel hozzá, és figyeljétek a szélirányt, mert a szél rátok sodorhatja ezt a forró vizet, és az nagyon veszélyes. Miért olyan forróak a gejzírek? Na, elmagyarázom nektek, hogyan működik a gejzír. A lényeg, hogy olyan helyen születik gejzír, ahol nagyon forróak a kőzetek, és tele vannak repedésekkel, szinte csatornákkal, és a csapadékvíz leszivárog, lemegy a mélybe, ahol nagyon forróak a kőzetek, szinte tüzesek, és fölmelegítik a vizet, gőzzé változtatják. És ez a gőz aztán hatalmas nyomással a magasba préseli, kilöveli a fölötte összegyűlő újabb vízréteget. Akkor egy darabig várni kell, most megint lecsorog a víz, fölmelegszik, és majd jön a következő kitörés. Ezen a környéken keresétek a pikitit, óvatosan. Itt van, megtaláltam. Na, fotóművész, mutasd a képet. Megvan a pikiti.